Lop a cigány. Cigány gyerek a szántásba. Dobjad! Dobjad! Dob! Dobás, tudod? Na, Haladunk. Szökik a cigány! Ott Angry Birds-es pólóban, és ilyen buziöldökkel. Nézzék, milyen buzi ruhája van. Mindent most nem fogják látni. De zoomoljára. Nézzék, milyen buzis gatyája van. És a mögésre. Gyere, faszopó. Ide jössz, buzi vagy.